Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tudhatunk a lelkitársak jelenlegi helyzetéről, hogy vannak ők. Az én értelmezésem szerint lelkitársak nem csak férfi és nő kapcsolata lehet, hanem bárki, férfi-férfi, nő-nő, nem csak párkapcsolat, hanem bármilyen kapcsolódás, munkatársi, szülő-gyermek, szóval bármilyen olyan kapcsolódás, ami azért jön létre, hogy ők egymást támogassák, segítsék a lélek feladatuk megoldásában. És a lélek feladat az lehet valakinek olyan, hogy leszokjon az irítségről. Lehet valakinek olyan is, hogy több felelősségvállalás legyen benne. Lehet valakinek az a nő lélek feladata, hogy női energiáját csúcsra járassa, és itt nem csak arról van szó, hogy elmegyünk körmöshöz a női energiánál, hanem hogy ő azt sugározza ki. Tehát, hogy mint a mágnes olyan legyen a férfiaknak, na mondjuk ez a csúcsra járatás kategóriája. Úgyhogy vannak ilyen kapcsolódások, és ezért jönnek az életünkbe ezek a lelkitársak, akikkel már meg lett egyezve, még a leszületés előtt, hogy akkor ez a feladat lesz, aztán itt meg improvizálnak emberi síkon. No, úgyhogy bele is kezdünk. Nézzük azt, hogy mi amit most tudhatunk az ő lelki kapcsolatukról, milyen az ő kapcsolódásuk, mit tudhatunk meg róla. Valamelyikőjük életében van egy olyan szereplő, aki megnehezíti a kettejük kapcsolódását, a találkozásokat is, de egyébként magát a kapcsolatot is, mert olyan saját vágyai vannak ennek a személynek, akit itt az özvegyasszony jelöl, ami nem biztos, hogy az ő lélek feladatukkal harmonizál. Ez a személy ilyen esetben őt mondhatjuk úgy, hogy ő egy karmikus kapcsolódás, egy karmikus tartozást kell vele megoldani, illetve ő is lehet egy másik lelkitárs, aki pontosan azért jön az életünkbe, hogy megnehezítse azt a lélek feladatot, amit ez a lelkitárs szeretne velünk megoldatni. De minden esetre az látszik, hogy itt eltérő nézőpontok vannak, ami bizony időnként vitába, veszekedésbe fajul. Hogy melyikőjüknél, azt még nem tudom. Lehetséges, hogy a női félnél, de megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt az özvegyasszonyról. Miért van ő itt? Mi az ő szerepe? Itt ő kifejezetten a nehezítés valósítja meg. Amikor egy lélekfeladatot már többször próbálunk megoldani, akkor mindig újra és újra egy-egy nehezítést kapunk hozzá. És minél többször próbálkozunk, annál nehezebb lesz a megvalósítás, annál jobban úgy éljük meg az egészet, hogy ezt én nem. Hát én aztán biztos nem. Tehát amikor ilyen dolgot kellene csinálnunk, akkor azt lehet tudni, hogy azt már sokszor meghátráltunk, és mivel szabad akaratunk van bizonyos keretek között, ezért ebben is meghátrálhatunk, viszont ez az eredménye, amikor ilyen nehéz dolgok vannak, és például itt lehet, hogy ez a kapcsolat nagyon is jól lenne, már úgy értem, hogy ők könnyedén meg tudnák oldani a feladatot, de pontosan ezért érkezik egy ilyen özvegyasszony, aki az ő duruzsolásával, manipulációjával bizony azt váltja ki, hogy ez a kapcsolódás, illetve az ő viszonyuk az nehézségekkel küzd. Na, még megnézzük itt a vágyat, hogy mit jelent a vágy.
elképzelhető, hogy a vágyak azok ki nem mondott vágyak, amelyeknek nagyon sok köze van a testi vágyakhoz, a szenvedélyhez, viszont ahhoz, hogy ezt akár ki tudják mondani, vagy akár meg tudják élni, ahhoz sok átalakulásra és nagy átalakulásra van szükség. Ezt a veszteségtudatot, a szegénységtudatot, én nem érdemlem meg, az áldozati szerepet hátra kellene hagyni mindenképpen, és a fókuszt a szeretetre vinni. Tehát úgy lehet ezt megoldani, hogyha így jön a reflex mondat a fejünkbe, hogy én már megint, és akkor mondjuk a jelzőt, hogy milyen voltam, vagy vagyok, akkor ezt így, amikor jön ez a mondat eleje, hogy én már megint, akkor azt át tudjuk fordítani, hogyha ez a tudatosságnak a valódi tudatosság, hogy át tudjuk fordítani arra, hogy én már megint olyan szerethető vagyok, és így nem azt erősítem bennem. És eleinte lehet, hogy ez úgy tűnik, hogy nem igaz, és egy idő után átvált igazá. Ez így lehet mondjuk a bennünk lévő egót, aki végül is ezeket a belső monológokat rögzíti, és úgy gondolja, hogy egy idő után, hogy akkor ha én így értékelem magamat, áldozatnak, semminek, akkor ő tényleg úgy is fog viselkedni, olyan környezetet fog nekünk teremteni, ahol ezt éljük meg, és ezt lehet felülírni, és ezért jönnek ők egymás életébe, amiben itt ez a tényező, nehezítő tényező is megjelenik. Na, akkor haladunk tovább, megnézzük, hogy egyébként milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan, mit gondolnak ők egymásról. Kettőt kérnék szépen, hogy hogyan gondolkodnak egymásról, először a férfivel jelölt személy mit gondol a női lélektársáról, mit gondol, és a nő mit gondol a férfiről. Hát a férfi esetében azt hiszem, hogy határtalanul bízik abban, hogy azért kettejük közt ez a kapcsolat erős lesz és tartós. És még megkérdezzük, hogy akkor mit tudhatunk meg itt a reményről, hogy milyen módon. És a házasságra is kérek. Bár, igen, ezért is kérdeztem, mert ez a határtalan bizalom és reménykedés benne van, de igazság szerint, amit az előbb is mondtam, hogy megnyilvánul, vagy érzékeltem azt az energiát, hogy itt a szegénység tudata, nem vagyok elég jó energiája itt van, és ezt kell neki tulajdonképpen saját magában legyőzni, de ezzel, hogy itt ennyire nagyon reménykedik, hogy ebből lesz egy kapcsolat, egy hosszú távú kapcsolat. Ez egy nagyon pozitív energia, annak ellenére, hogy nem látja, hogy hogyan valósulhat meg, hogyan tudnátok, vagy hogyan tudnák ők a másikkal megélni a mindennapokat, mégis ott van benne az a reménység, hogy azért ebből valami jó fog kiderülni, vagy történni, vagy átalakulni. Pontosan azt, amit az előbb itt mondtam, hogy annak ellenére, hogy jön egy ilyen megint negatív gondolat, akkor azt át lehet alakítani könnyedén, hogy én már megint milyen szerencsés vagyok, vagy én már megint milyen szeretett vagyok, vagy akármi, szerethető vagyok. És itt ugyanez az átfordítás energiája látszódik. Csak ő másképp, tehát hogy ő a reménységbe veti, és ez ugyanaz, vagy a hálába is lehet, hogy a kis dolgokért vagyunk hálásak, és nem a negatív dolgokra fókuszálunk, de úgy látom, hogy itt a férfi energiánál már valamiféle ilyen tudatosan kapaszkodik a jóba, valószínűleg már elege van itt a negatív dolgokból. A női oldalon viszont az látszik, hogy ő még ott tart,
hogy nem látja ezt az átalakulást. Ő még nem látja azt, hogy ott mi történt a férfiban. Ő még ott tart, hogy ennek a férfinak még hatalmas változáson kell átmennie, hatalmas függőségeitől kell megszabadulnia, és ez lehet a társfüggéstől kezdve az elképzeléseihez való ragaszkodás is, amit hozott magával, tehát hogy neki ezeket mind át kell alakítania. A nő még itt tart gondolatban. Na nézzük, mit jelent itt a halál. És a hamisság. Igen, hogy és még gondolatban azt is gondolja, hogy azon túl, hogy ennek át kell alakulnia, itt az anyagiakkal, illetve hogy mi az érték számára, ennek is meg kellene, vagy át kellene alakulnia, mert lehet, hogy túlzottan az anyagiakhoz, túlzottan kötődik az anyagiakhoz, túlzottan az van a fókuszában, és kevésbé van jelen a mély tiszta érzelmek, gondolja ő, mert hogy nem biztos, hogy látja ezt a belső átalakulást, amit mondtam, hogy ő a férfi, az már kezdi magában átfordítani. Ez nem megy egyik napról a másikra, de maga az, hogy megjelenik eznek a változtatás energiája, az nagyon jó. Na megnézzük, hogy akkor mit éreznek egymás iránt, hogyan éreznek egymás iránt ezek a lelkitársak, milyen érzések vannak bennük. Lássuk, hogy kettőt ismét, hogy a férfi mit érez a nő iránt, mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Tehát látszólag ezek nem kellemes lapok, mert a férfinál úgy látom, hogy az érzéseibe nagyon erős a szomorúság, a körülményeknek való, a körülményeknek a befolyása az, ami őt tulajdonképpen elszomorítja, ami miatt ő nem tud felhőtlenül örülni, illetve egyelőre a körülményeket hibáztatja. Na nézzük a szomorúságot, és az ellenség. Úgy gondolja, úgy érzi, hogy az érzéseinek a tisztázása, a magában a tisztázásához neki arra volna szüksége, hogy többet lehessen egyedül, többet tudjon magával beszélni, lehetősége legyen ő neki arra, hogy ő őszintén magába forduljon, ami még nem mindig van meg. Úgy látom, hogy itt azért még az őszinteség önmagával az időnként már látszik, hogy megtörténik, de többnyire még nem. Ez bizony nehéz, és azért is van az, hogy még mindig mást és a körülményt hibáztatja, mert ő még nem képes teljesen őszintének lenni magával, és nagyon nehéz elismerni, hogy bizony ekkor meg akkor meg amakkor, hát nem volt éppen a helyes, amit csináltam, de hát én csináltam, és ott akkor csak azt tudtam. Ez az őszinte szembenézés, és nem az, hogy elkezdem szídni magamat, mint az előbb is mondtam, hogy nem szítjuk magunkat, mert ha tudtunk volna más csinálni, akkor egészen biztos, hogy más csináltunk volna, de nem tudtunk, úgyhogy csak elfogadjuk azt a tényt, hogy ott akkor erre voltam képes. Most viszont lehetőségem van változtatni, hát lássuk, tegyük meg a változást. No, és a női oldalon pedig azt látjuk, hogy ő az érzéseiben küzd a szenvedély iránti vágyával. Hát ő, úgy látom, hogy ő most éppen nagyon erre fókuszál, vagy hát nem biztos, hogy ő jó szántából fókuszál, egyszerűen így van. Na nézzük,
Nézzük akkor a szerencsétlenséget, hogy itt erről mit tudhatunk meg. És lehetséges, hogy kilátásban van egy találkozó, és ennek az apropóján van benne ezek a szenvedélyes érzések, amivel hát mondjuk egyelőre nem tud mit csinálni. Nem biztos, hogy ezt úgy mindig örül neki, bár nagyon reméli, hogy megtörténik ez a találkozó, nagyon reméli, hogy ebből egy jó találkozó lesz, de mondom, a testének nem nagyon tud, az ösztönöknek nem nagyon tud parancsolni, és ez időnként hát haraggal tölti el, saját maga iránt haragszik, vagy saját magára haragszik, hogy milyen vágyakat él meg a másik személlyel kapcsolatban. Na és akkor megnézzük, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hetes időszakban, hogyan alakul a kettejük kapcsolata, a lelkitársak kapcsolata a következő 1-2 hétben, hogyan alakul, mit tudhatunk meg erről. Megint előjött így az özvegyasszony. Ha ez nem egy külső személy, akkor valószínűleg itt valamelyikőjüknek vagyis nem a valamelyikőjüknek, hanem a jelentősebb korkülönbséget, vagy érettségbeli különbséget mutatja. De én inkább úgy gondolom, hogy itt a múltban is megjelent már ez a ártó szellem, a kapcsolatnak az ártó szelleme, mint nehezítő körülmény, és a múlthoz kapcsolódik, és bizony a találkozásuknak az értékét, azt befolyásolja, meg azt is, hogy egyáltalán létre tud-e jönni. Ez a személy nagyon is nagy hatással van arra, hogy egyáltalán létre tud-e jönni ez a találkozó. Megnézzük akkor, hogy most mit tudunk meg erről az özvegyasszonyról. Az ő esetében úgy látom, hogy neki az a szerepe, hogy állandóan arra figyelmezteti valamelyikőjüket, hogy a család iránti kötelesség, érzések, azok milyen nagyon fontosak, és hogy azt nem lehet csak úgy sútba dobni, mert annak azt nem lehet. És pontosan ez a félelem, ami attól fél, hogy ez megtörténik, ez az, ami ezt a lelki-társi kapcsolódást hátráltatja, illetve negatívan befolyásolja. Még megnézzük a bosszúságot. Ez lehet, hogy csak annyiban okoz hátrányt ebben a kapcsolatban, hogy időről időre olyan, mintha visszarántaná a kapcsolat fejlődési dinamikáját, tehát minthogyha egy lasszóval megfogná ezt a két embert, aztán visszahúzza, hogy jó van, akkor még erőlködjetek, és még jobban akarjátok egymást, vagy jobban akarjátok ezt a változást, amit ebben a kapcsolatban meg akartok élni, mert olyannak tűnik nekem ez az energia most, hogy ez az özvegyasszony, ez ilyen hatással van a kapcsolatra, mint mondtam, visszahúzó, de ilyen módon, hogy nem biztos, hogy nyilvánvaló, hogy ő van a háttérben, csak az, hogy nem sikerül a találkozás, ha sikerül, akkor is félremegy valami, nem olyan módon jönnek be a dolgok, ahogy eltervezik, mert ott van a háttérben az a duruzsolás, amit ez az özvegyasszony akár
mindkettőjük esetében, de az egyik őknél, mint mondtam, manipulatív módon is használhat és alkalmazhat, és ez az, amit nem tud, ami ellen nem tudnak védekezni, illetve úgy tudnak védekezni, hogyha bennük erősödik a szeretet, az egymás iránti kitartás, az a kitartás, hogy de igenis mi találkozunk akkor is, és az a fajta kitartás, amit itt a reménylapja mutat, hogy de biztosak vagyunk benne, hogy ebből megtörténik az átváltozás, és ebből igen jó dolog történik. Ez az a pozitív hozzáállás, ami segít egy ilyen negatív energiát kioltani, és annak a hatását megszüntetni. Erre van esély a következő időszakban, és remélem, hogy akit ez érint, az mindenki képes lesz rá, és ezt meg tudja tenni. És én köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ismét ezt a videót, és köszönöm a különböző interakciókat, a lájkot, a feliratkozást, és a kommentet is, szóval mindent, amit csak úgy kapok, és mindenkinek minden jót kívánok mindaddig, amíg újra nem találkozunk. Sziasztok!